Még mindig azon gondolkozol, hogy hol lehet a tökéletes vásárlódnak, pontosan emiatt nehéz elérned a céljaidat. Több mint 1800 üzleti konzultáción voltam az utóbbi 2 évben, és több mint 4,7 milliárd forint bevételt termeltünk az ügyfeleinknek online hirdetések által. Nézd, lehet, hogy éppen megvetted a legújabb LinkedIn tanfolyamot, próbálkoztál már hideg e-mailekkel, Facebook hirdetésekkel vagy Google hirdetésekkel, de mégsem jönnek a céljaidhoz passzoló számok. Mi lehet a gond? Lehet, hogy mondjuk az, hogy a tökéletes vásárlód az kb. 100 weboldal látogatóból egy ember, és a maradék 99%-kal mi lesz? Majd a legújabb AI megoldás egy csettintésre megoldja. Az egyik leggyorsabban fejlődő és az egyik legjobban értékelt marketing ügynökség vezetőjeként. Úgy gondolom, hogy azért nehéz elérned az értékesítési céljaidat, mert még mindig azzal foglalkozol, hogy milyen sütibeállítások kellenek, ahelyett, hogy azzal foglalkoznál, hogy mi kell valójában a célközönségednek. Alapvetően 5 tudatossági szint létezik, amiből látni fogod, hogy miért nem elég csak a legmelegebb érdeklődőket megcélozni. Nézzük az első szintet, ő így Zsolt, teljesen nem tudja, hogy mit akar, még ő sem tudja, hogy mi a problémája, csak nézelődik a neten. A weboldalat kb. 100 látogatójából 40 van ilyen szinten. Nézzük a második szintet, ő itt Anna, tudja, hogy mi a problémája. Tudja, hogy például le akar adni 5 kilót, de fogalma sincs, hogyan tudja ezt megtenni. 100-ból kb. 30 van ezen a szinten. A következő szinten Ibolya van, aki tudja, hogy van a problémájára megoldás, viszont nem tudja, hogy melyik a legjobb, a diétázás, a sportolás, stb. 100-ból kb. 20 ember van ezen a szinten. Ő itt Géza, tudja, hogy te is személyedzéssel foglalkozol, de még nem tudja, hogy kit válasszon. 100-ból kb. 9 ember van ezen a szinten. Ő itt Ákos, a legmelegebb érdeklődő, pontosan tudja, hogy személyedzést akar tőle, csak egy utolsó lökés hiányzik neki, ami lehet például egy limitált ajánlat vagy garancia. Ő az az egy ember a 100-ból, aki biztosan vásárolni fog. Tehát ha csak Ákos célzod meg, akkor nagy eséllyel mindenki mást elveszítesz, vagyis a 100-ból 99 potenciális vásárlót ott hagyod az út szélén. Ahhoz, hogy a legtöbb eladást elérhessd, meg kell szólítanod mind az 5 szintet. Én mindig azt javaslom, hogy elsőként 1, maximum 2 csatornát érdemes felépíteni. Tegyük fel, van egy szigetelésekkel foglalkozó vállalkozásunk, amit szeretnénk elindítani a Google Ads-en. Ha valaki esetleg nem tudná, a Google Ads fiókból indítható a YouTube kampány is, és akkor nézzük a szinteket. Az első szint ugye a hideg érdeklődők, ott mondjuk érdemes lehet egy YouTube kampányt indítani, mondjuk ezzel a főcímmel. Hogyan növeli a megfelelő szigetelés az ingatlanod értékét? A következő szint a probléma tudatos, mondjuk egy Google Ads kereső kampányt lehet indítani, mit tegyek mondjuk a magas fűtésszámla ellen, vagy a penészedés okai, stb. A következő szint, amikor tudja, hogy vannak megoldások, de még nem tudja, hogy kit válasszon, itt lehet egy kereső vagy egy PMAX kampányt indítani, ahol mondjuk a legjobb szigetelők Budapesten aloldalra vezetjük. A következő szint, amikor tudja, hogy te is szigetelésekkel foglalkozol, de még vacilál, hogy mi legyen. Itt lehet mondjuk egy saját márkaneves kampányt, vagy egy saját márkanév plusz vélemények kampányt, ahol kiemeled a pozitív értékeléseidet külön. Jó, és az utolsó szint a legmelegebb lead. Itt lehet egy olyan kampány, ahol a weboldal látogatóidat vagy a hírlevél listádat feltöltöd, és őket megcélzod egy titkos kuponkóddal vagy bónusszal, hogy lecsapjanak az ajánlatra. Ugyanezt megteheted Facebook, Insta hirdetésekkel is ugyanezen elv mentén. Mi a következő lépés? Foglalj hozzánk egy ingyenes konzultációt, és beszéljük át a célokat.